Most. Rafa, green light is on. Okay, so welcome to everybody. For me, it's a pleasure. I will speak in a short sentence in order to give the possibility to Levente to translate, but it's a very nice opportunity to be with you again. I was in Budapest last month. Nagy örömmel köszöntök mindenkit ezen a kiváló estén. Nem szeretnék túl sokat beszélni, de szeretném akkor megnyitni ezáltal, vagy ezúttal ezt a szép estét. Ugye Budapesten üdvözölhettek nagyon sokakat, a jelenlevők közül is, és ott tudtunk legutóbb találkozni. For us in For Life, we are very proud about all the success that your team is achieving in a few period of time. A Magyar Csapat szenzációs eredményt ért el, pillanatok alatt tudott felépülni szinte semmiből. And of course, I want to take the opportunity to recognize our new bronze, Lajos Farkas. That's incredible, congratulations. És szeretném ezúttal is köszönteni az új európai bronz munkatársunkat, Farkas Lajos urat, hogy hadd gratuláljak neki. So Thank you so much. Thank you. Yeah, For Life is based on 4 strong pillars. Jól értettem, akkor Európa egyik erős vezetője. One of those is that we are leading the science and we have an incredible science team supporting all of our products. A termékeinket hatalmas tudományos háttér támogatja, ettől tud nagyon kiváló és egyedi lenni. But we have the compromise to provide the better immune system science in order to validate our products and also to support your business. A tudományos háttér validálja a terméket, ami támogatja, és a vezetői tudás az, ami megkülönbözteti. And now we have a privilege because we come with one of the most expertise in our science team. És most abban a kivételes helyzetben vagyunk, hogy a tudományos csapat, amely a munkánkat támogatja, annak egyik vezetője tud ma este itt előadást tartani nekünk. So I hope that you take the opportunity to know more about us as a company, us as a product, us as we are the immune system company, because we have Brent Vaughn, his PhD, RD, is our Senior Vice President of Research and Development. És akkor szeretné bemutatni az előadót, akitől reméljük, hogy minél többet megtudunk a kiváló termékről, magáról az immunrendszer vállalatról, és arról a tudományos háttérről, amellyel ez a termék napról napra fejlődik és jobbá válik, és akkor ezúttal bemutatom dr. Brent Vaughn, aki pedig meg fogja tartani előadását. So, and I don't to take too much time for that presentation. I want to leave the word to Brent Vaughn. So, Dr. Brent, I leave it to you. És akkor ezúttal átadom dr. Brentnek a szót. Thank you. Thank you, Rafa. It's a pleasure for me to be here with you today in our Hungarian family. És nagy örömmel köszöntöm a magyar vendégeket, akik jelen vannak ezen a szép estén. A magyar család tagjaként tartom most meg én is ezt az előadást. And as you can see, our topic today is going to be about transfer factors. Amint tudjátok, a transferfaktor lesz a mai előadásunk fő témája. We'll take some time to talk about how they were discovered, what they are, and what they do inside your body. Szeretnék beszélni majd arról, hogy hogyan fedezték fel ezt a transferfaktort, ez hogyan hat és hogyan fejti ki hatását az emberi testre. So next slide. Következő. Yeah. So let's start off and talk about kind of the history of transfer factors. Akkor először beszéljünk a transferfaktor hátteréről. But transfer factors are not something that 4Life created or even that 4Life discovered. Ez nem valami olyasmi, amit a 4Life fedezett fel, vagy talált fel, ez már tőle függetlenül korábban is létezett. The history of transfer factors goes all the way back to the 1940s. Az 1940-es évekig nyúlik vissza a transferfaktor története. And with a man named H. Sherwood Lawrence. Ennek az embernek a neve Dr. Sherwood Lawrence. He was a researcher at New York University in looking at infectious disease. Ő a New York Egyetemen dolgozott, kutatott, és a fertőző betegségeket kutatta.
And his main goal actually was looking at a disease called tuberculosis. És a tuberkulózis nevű betegség volt a fő speciális területe. He had noticed in his career that there were some people that suffered greatly from the disease and others that seemed to get over it rather easily. Arra figyelt fel, hogy vannak olyanok, akik ennek a betegséget nagyon megszenvedik, és vannak olyanok, akik viszonylag könnyen vészelik át. And he kind of wondered, is there something I can take from these survivors that might help protect people who had never been exposed? És felvetődött benne a kérdés, hogy mi lenne, hogyha találna egy olyan anyagot, amelyet kivon azok szervezetéből, akik már átestek a betegségen, és azok testébe vinné át, akik még nem estek át a betegségen. So he started off looking at the white blood cells. Ő a fehérvérsejteket kezdte el kutatni. And these are actually immune cells that circulate through your bloodstream. Ezek olyan immunsejtek, amely a vérrel keringenek a szervezetben. So his first experiment was take the white blood cells from someone who had tuberculosis and give them to someone who had never seen it. És kísérleteinek elején azzal próbálkozott, hogy valaki olyan, aki már átesett ezen a betegségen, a tuberkulózison, véréből kivonta ezeket a fehérvérsejteket, és átvitte olyan ember szervezetébe, aki még nem esett át rajta. And he was able to show that within a couple of days, these previously naive people now showed some immune knowledge. És azt vette észre, hogy ezek az emberek, akiknek ilyen szempontból még nem volt a reagáló vagy kifejlett az immunrendszere, elkezdtek reagálni. So he spent the next several decades trying to look further into what was it about these white blood cells that could transfer this immunity. És a kutatásának ezután az került a fókuszába, hogy ezek a vérsejtek, fehérvérsejtek mitől válnak olyanná, hogy az immunitás információ anyagát hordozni tudják. And he was able to narrow it down to these little tiny proteins in white blood cells that were responsible for this transfer. És arra jött rá, hogy a fehérvérsejtekben apró, pici fehérjék vannak, amelyek ezt a bizonyos információt hordozni képesek. And these little proteins or factors were capable of transferring immune knowledge between people. És ezek a bizonyos protein vagy fehérje részek, ezek képesek ennek az információnak, az immunitás információnak a átadására egyik emberről a másikra. And so he named them transfer factors. És ő adta ezt a nevet, hogy transfer faktor, tehát hogy átadja, transferálja ezt a bizonyos faktort. And this spawned thousands of studies and hundreds of researchers to look into these transfer factors. És ez vezette kutatók nagy seregét arra, hogy most már gyakorlatilag több mint 1800 tanulmányban ennek a jellegét, hátterét kutassák. So now we get to today and we have over 70 years of research and thousands of studies on transfer factors. És most eljutottunk már oda, 70 év elmúltával, hogy gyakorlatilag ezrekben mérhetők azok a tanulmányok, amelyek ezzel a témával foglalkoznak. The height of this research was in the 60s and 70s, but even today there are still a few people studying Dr. Lawrence's transfer factors. Ennek a hullámnak a csúcsa, a kutatási hullámnak a csúcsa az 1960-as, 70-es években volt, de gyakorlatilag még a mai napig is a Sherwood Lawrence által kitaposott útvonalon haladnak sokan. Okay, next slide, please. So let's talk a little bit about what are transfer factors. Egy kicsit beszéljünk akkor arról, hogy mik is ezek a transferfaktorok. So as I mentioned, these are
really small proteins. We'll talk about how small in just a minute. Ezek nagyon apró méretű proteinek, fehérjék. But they are something that is produced by your white blood cells, by the immune cells of your body. De ezt a szervezet saját immunsejtjei, azaz a fehér vérsejtek állítják elő. And here we have listed the size as about 3.5 to maybe 12,000 Daltons. Ezek mérete 3,5-től 12,000 Daltonig terjed. And this probably doesn't mean much to most people, but this is how you measure really small things. Ezzel mérnek gyakorlatilag nagyon-nagyon apró dolgokat. Ha megengedi a doktor, akkor elmondom. Just if you don't mind, I add something about the size. The people might better understand this Dalton, if you don't mind. Sure. Hogy ha jól tudom, és kérem, hogy a szakértők javítsanak ki, hogy ez 10 a -18-on a milliméter méretében. Yes. To kind of give a rough idea, these are about 1/10 the size of an antibody. Ugye ez egy antitestnek körülbelül az 1/10 részét teszi ki. And here I kind of show you the picture of these flowers as kind of an analogy of how transfer factors are built. És ezeket a virágról készült képeket szeretném egy analógiaként felhasználni arra, hogy hogyan működik ez a transferfaktor. Now, despite flowers being very different, they all have one part that's very similar. Mert annak ellenére, hogy nagyon különbözőek, de mégis van a virágoknak egy közös jellemvonása. Every flower has a stem that's more or less the same shape and appearance. Mert ugyanis minden virágnak van egy szára, amely főbb jellemzőiben megegyezik. And transfer factors are a lot the same way. They have about 1/3 of the molecule seems to be similar for all the different transfer factors. Mert a transferfaktorok ugyanis abban hasonlóak, hogy a testük 1/3-át képező vászszerkezet mindegyik transferfaktorban ugyanolyan. So about 2/3 of the molecule then is this flower portion. És a fennmaradó 2/3 részük ez a virágzatot testesíti meg. And just like a flower, it can vary widely. Colors, shapes, all sorts of things. És ahogy a virágnak a virágzata is nagyon különböző lehet, a szín, a forma, az alak, ugyanígy a transferfaktoroknak ez a 2/3 része is gyakorlatilag ugyanilyen nagy változatosságot mutat. And this is the specific portion of the molecule. Ugye ez a nagyon egyedi része a molekulának. And what I mean by that is this portion is unique to that particular transfer factor. Ez az a bizonyos 1/3 rész, ami az egyediségét adja az egyes transferfaktoroknak. And it is also unique to a particular health threat. És ez az, ami az egyes egészségire veszélyt jelentő, vagy problémát jelentő betegségekre is a megfelelő reagálás szempontjából az egyediséget adja. So as your immune cells encounter potential threats, they create unique transfer factors specific to that particular threat. És ahogy a szervezet észleli az egyes veszélyforrásokat, úgy alakítja, és úgy választja ki, és úgy termeli ezeket a transferfaktorokat, hogy erre a bizonyos betegségre megfelelően tudjanak reagálni. And this is what makes transfer factors very different from everything else out there. És ez az, ami a transferfaktort megkülönböztet minden mástól. It means that transfer factors are capable of conveying specific information between immune cells. És ez az a speciális tulajdonságuk, hogy ugyanis az információt át tudják egymásnak adni, különbözteti meg minden más immunsejttől. So instead of just a generic stimulation, it's actually educating your immune cells. Tehát ahelyett, hogy egy ilyen általános stimulációt jelentenének, mert nagyon speciális immunválaszokat, immunsejtválaszokat tudnak előállítani.
Okay, next slide. So here's kind of a rough idea on the size of transfer factors. Itt van egy olyan kép, sorozat, amivel akkor látjuk, el tudjuk képzelni mégis, hogy nagyjából mekkora a mérete a transferfaktor. So we start off with an average 60 kilogram woman. A kiindulásunk egy átlag 60 kg-os hölgy. And if we go 60 times smaller, you get down to about a 1 kilogram melon. Hogyha 60-szor kisebb dolgot képzelünk el, akkor egy 1 kilós mondjuk sárgadínyéhez jutunk. 1,000 times smaller than that, and it's a single paperclip. Ami ettől 1000-szer kisebb, az egy egyszerű, ilyen ez a kis író kapocs. Na, kapocs. Now, 1,000 times smaller still takes you down to a single snowflake. Ami ettől még 1000-szer kisebb, az egy hópihe. And that weighs roughly 1 milligram. Ez 1 milligram nagyjából. And if you're not used to snow, then you can look at it as a piece of rice cut into 30 individual pieces. Vagy, hogyha valakinek a hópihe analógia nem működik, akkor képzelje el, hogy mondjuk egy rizsszemet, ha jól tettem, 30 részre, 30 különböző darabra feldarabolna. Now, to get down to the size of transfer factors, we have to put a few more zeros onto this. És akkor, hogy eljussunk a transferfaktorhoz, akkor még jó pár nullát hozzá kell tennünk ezekhez a számokhoz. So if you add all those up, it's about 600 quadrillion times smaller. Ez akkor 600, tehát látszik, hogy 600 millió, most nem tudom, hogy a matematikában én bénázok, elnézést kérek érte, de látszik, hogy sok-sok-sok-sok-sokszorosával kisebb. So obviously we're talking about something really, really small. Tehát nyilvánvalóan valami nagyon-nagyon apró dologról beszélünk. It's kind of hard to wrap your mind around numbers this big. És ezért is van az, hogy az ilyen számok, a nagy számok ugye megzavarják az ember gondolkodását. What that means is there are trillions of individual transfer factor molecules in a single capsule of any of our transfer factor products. Tehát billiói vannak a transferfaktornak egyetlen kapszulába zárva. And so there's a lot of transfer factors, a lot of education packed into a single capsule. Tehát egyetlen egy kapszulába zárva rengeteg transferfaktor van, és rengeteg az információs állomány, amit ezek hordozni képesek. Okay, next slide, please. So let's talk a little bit about what transfer factors do with your immune system. Akkor kicsit beszélünk arról, hogy a transferfaktor hogyan hat az immunrendszerünkre. So Guy already mentioned, we're talking here about an ability to educate your immune cells. Ugye, hogy abból indultunk ki, hogy az szervezet immunsejtjeit oktatni, felvilágosítani kell. So again, this means that transfer factors are providing information from one immune cell to another. Ezek a transferfaktorok adják át az egyik immunsejttől a másikra azt a bizonyos információ adagot. And then it becomes the immune cell that actually goes out and protects you from whatever that threat might be. És az immunsejt lesz az, amely elvégzi a piszkos munkát, elvégzi azt a munkát, amellyel a szervezetet meg tudja majd védeni. So the transfer factors themselves are not actually interacting with that threat. Tehát a gyakorlatban nem a transferfaktor lesz az, mint a jó katona, harcos, hanem mint a jó stratéga, ő csak súg. They're only there to educate and help enhance the activity of your immune cells. Ők azért vannak, hogy az immunsejtek tevékenységét elkezdjék, elindítsák, bátorítsák, és még tovább erősítsék. So this really kind of has two main effects on how your immune system works. És két fontos módon fejtik ki hatásukat az immunsejtekre az immunrendszer érdekében.
The first thing it does is it can stimulate your immune cells. Az első, hogy stimulálják az immunsejteket. But this is different than the stimulation you might get from other botanicals or other immune compounds. De ez teljesen más módon történik, ez a stimuláció, mint az egyéb immunsejtek esetében történik. The stimulation really only takes place if that immune cell then comes in contact with the transfer factor threat. Tehát a stimuláció csak akkor valósul meg, hogyha az immunsejt kontaktusba lép a transzferfaktorral. So you can kind of think of this as a heightened awareness for your immune cells. Ezt valahogy úgy képzeljük el, mint egy ilyen erősített vagy nagyobb fokú olyan állapotot, amikor a figyelem vagy a reakcióképesség az egy magasabb fokra lép. In some ways, you can look at this like you watching TV about a crime that just took place. Tehát ez valami olyasmi, képzeljük el, hogy mondjuk a tévében, hogyha megy egy krimi, és azt nézzük. And they show you a picture of the person that committed the crime. És meglátjuk azt a szemét, aki elkövette azt a bizonyos bűncselekményt. You just received some specific information. És ezáltal egy bizonyos speciális információhalmazt kaptunk. Now that doesn't necessarily stimulate or activate you. Ez minket nem szükségszerűen fog stimulálni. But you go to the store and you see this person in the store, now you're stimulated. De ha egy boltba megyünk, és észrevesszük ezt az embert, akkor lehet, hogy már egyből valami reakciót vált ki belőlünk. Now you're going to pick up your phone, you're going to call the police, you're going to report what you've just seen. És lehet, hogy egyből a telefonunk után nyúlunk, és hívjuk a rendőrséget, hogy mit láttunk az előbb. And transfer factors work very similarly within your immune system. És a transzferfaktorok ehhez nagyon hasonló módon működnek a valóságban. They educate your immune cells about a threat, but those cells don't respond or become activated until they actually see that threat. Ugyanis a transzferfaktorok megtanítják, edukálják a sejteket, az immunsejteket, hogy amikor a valódi veszély érzékelhetően felbukkan, akkor aktivizálódjanak. So it's not just a general, non-specific activation. It only happens when the threat is actually present. Hát ez nem egy ilyen általános veszély kihirdetési állapot, hanem hogyha konkrétan jelentkezik a veszély, akkor aktivizálódnak a sejtek. The other thing this does is it helps keep your immune system properly focused. És abban is segíti az immunsejteket, hogy megfelelő módon fókuszáltak maradjanak. In some circumstances, your immune system might be a little misdirected. Néhány helyzetben előfordulhat, hogy az immunrendszerünk az gyakorlatilag elveszti a fő fókuszirányt. And so it might be attacking or responding to things that really are not a threat to your health. Ez azt jelenti, hogy olyan dolgokat érzékel a szervezet veszélyként, ami valójában nem az, de mégis egyből aként kezd működni. And by taking transfer factors, then you keep your immune system focused on those things that really do threaten your health. És ezek a transzferfaktor fogyasztásával az immunrendszerünket abban segítjük, hogy ezt a figyelem fókuszálását el tudják végezni. So you get a stimulation when you need it, and you help your immune system maintain its focus. Tehát abban segít, hogyha baj van, akkor felismerje a veszélyt a többi immunsejt, illetve hogy tudjon fókuszálni a megfelelő problémára. The last point here is this education only lasts as long as your immune cells live. És ami fontos, ez az utolsó megalapítás, hogy ez a fajta együttműködés, ez az információ átadás, ez a tanítás, ez csak addig tart, ameddig az immunsejtek életben vannak.
Now, different immune cells have different lifespans, some from a few days to many months. Különböző immunsejteknek különböző az élettartama, van amelyik néhány naptól egészen néhány hónapig terjed. But on average, about every 90 days, your immune system is essentially all new. De hogy átlagosan nézve 90 nap az, amit tudunk mondani, hogy az immunrendszerünk megújul. And that also means that every day you have new immune cells being born and old immune cells that pass away. Tehát minden egyes nap bizonyos immunsejtek meghalnak, és helyettük újak képződnek. And so it becomes important for daily supplementation to help educate all those new immune cells. És ezért fontos a napi fogyasztás, hogy ezeket az újonnan képződő immunsejteket valaki felvilágosítsa. Okay, next slide, please. So let's talk a little bit about what is for life transfer factor. Akkor most beszéljünk pár szót arról, hogy mi a for life transfer faktor lényege. Now, back in the beginning, Dr. Lawrence found transfer factors in blood. Ugye először a Dr. Lawrence vérben izolálta a transferfaktorokat. And in about the mid-80s, some other transfer factor researchers also found them in colostrum. Az 1980-as években más kutatók a tejben megtalálták, tehéntejben. And they patented a method of getting transfer factors out of cow colostrum. És ők kifejlesztettek egy szabadalmat arra, hogy a tehéntejből tudják izolálni, előállítani nagy mennyiségben ezt a transferfaktort. And this is the patent that David Lisenby found in the 90s, which then led to the creation of For Life Research. És ez volt az a szabadalom, az a bizonyos szabadalom, ami létrehozta, életre hívta a For Life-ot, amikor David Lisenby megvásárolta ezt, és elindította a gyártást. And colostrum, as you may know, is the first milk that cows or mammals make, the first 1 to maybe 3 days after birth. Ugye kolostrum, vagy másképp az előtej a szarvasmarháknál, de általában véve az emlősöknél az első pár napban keletkezik, képződik. And the main function of colostrum is to educate the infant's very naive immune system. És ennek az előtejnek a szerepe, feladata az, hogy az újszülött eléggé naív, tudatlan immunrendszerét gyakorlatilag felvértezze azzal a tudással, ami nekik szükséges. And so this was a perfect place to look for transfer factors. Ugye ez egy tökéletes hely arra, hogy a transferfaktorokat megtaláljuk. And sure enough, they were able to find that they are present there, and that with the patented process, you can concentrate transfer factors from colostrum. Ugye ezzel a bizonyos szabadalommal lehetővé vált, hogy ebből az előtejből izolálni tudják nagy mennyiségben ezt a transferfaktor állományt. Now, this is a form of transfer factors that we refer to as ultrafactor. Ez az a bizonyos transferfaktor, amit a különböző termékeken az ultrafaktor néven fogunk megtalálni. And this is the portion of colostrum that is smaller than 10,000 Daltons in size. Ugye ezek azok, amelyeknek a mérete a 10.000 Daltontól kisebb méretű molekulákat tartalmazza. Now, a few years after that, David Lisenby also had the idea that transfer factors might be present in eggs. Ezután néhány évvel volt az, amikor David Lisenbynek az az ötlete támadt, hogy mi lenne, hogy tojásban is megvizsgálnánk ezek molekulák létezését. And so through a similar process, we were able to find and concentrate transfer factors from chicken eggs. És egy hasonló eljárással sikerült a csirketojásban, tyúktojásban is megtalálni, izolálni ezeket a transferfaktorokat. And specifically, they come out of the yolk, the center of the egg. Ugye ezek a tojás sárgájában vannak, azokból lehet kivonni. Now, the other thing that we make out of this is what we refer to as nanofactor. Ez az, amit nanofaktornak nevezünk, és így fogjuk megtalálni a termékeken.
And these also come from cow colostrum. És ezek is előfordulnak a tehén előtejben is. But they're about half the size of transfer factors. Ezek a többinek a fele méretében a transferfaktorokat illetően. Now we're still learning a lot about what nanofactors do, but it's different than transfer factors. Ugye a nanofaktorokról most akkor beszéltünk, de ezek egy picit talán más feladatuk is van. They do not appear to have that same specific information that transfer factors do. Mert hogy nem pontosan megegyező az a tudás vagy információ adat, amit ők átadnak. But instead they tend to work more on the coordination of your immune response. Ők sokkal inkább az információ koordinációjáért felelősek. And so it kind of helps all of the different immune pieces work better together. Azért felelősek, hogy a különböző részeket együtt működésre bírják. So the analogy I like to use here is that of a high school band versus a professional orchestra. Amit talán legjobban úgy tudnék megvilágítani, hogy mondjuk egy középiskolai zenekar, illetve egy profi komoly zenei zenekar. You can give both groups the same instruments, the same music, but it definitely doesn't sound the same. Ugye gyakorlatilag ugyanazokkal a hangszereken játszanak, de mégsem ugyanaz a végeredmény, a zenei élmény. The difference is the orchestra is much better coordinated and working in sync. Ugye gyakorlatilag egy profi zenekar sokkal jobban dolgozik együtt, sokkal szebben játszanak együtt. So the transfer factors provide the education, the nanofactor then helps make everything work better together. Ugye a transferfaktor az az alap, és a nanofaktor lesz az, amely az együttműködést, a koordinációt megteremti. Next slide, please. So you put all three of these together and you get what we call the trifactor blend. Ha ezt a három dolgot egy platformra hozzuk, akkor jutunk el a trifaktor formulához. And this is the form of transfer factor you'll find in most of our products. Ugye ez az a formula, amit a legtöbb transferfaktor termékben megtalálunk. And this blend is powerful in that you have the combination of cow and chicken transfer factors. Ugye ennek a formulának a nagy előnye, hogy egyszerre tartalmazza mind a tehén előtej, mind pedig a tyúktojásból izolált transferfaktorokat. And there's a difference in the way that these two animals transfer or provide transfer factors to their young. Ugye, és van egyfajta különbség is megfigyelhető, hogy ez a két, ugye az az állat, amelynek a termékét felhasználják a gyártásra, a saját utódainak továbbadja ezt az információtudást. So cows have the opportunity to continually pass information to the calf while it continues to nurse. Ugye gyakorlatilag a szarvasmarhának lehetősége van arra, hogy a születésétől fogva a kis pici borjúnak ezt az információ átadást folyamatosan végezze. And so the transfer factors in colostrum are kind of a wide variety of transfer factors. Ebből van, vagy ez az oka annak, hogy a tehén előtejben előforduló transferfaktorok széles választékát látjuk, vagy nagy választékát látjuk. So the cow is trying to provide as much education as possible to that newborn calf. A szarvasmarha tehát igyekszik a lehető legszélesebb körű immunvédettséget megadni az utódnak. And it tries to provide as many different threats as possible. Ahány veszélyforrás van, arra igyekszik mind felkészíteni az utód szervezetét. Now, chicken only has one shot. Ugye ezzel szemben a csirkének csak egy dobása van. So everything has to go into that egg when it's laid. It can't give anything past that. Ugye ha a tojás elhagyja az anyaállat szervezetét, akkor onnantól kezdve már nem tud hozzátenni ehhez az információ a bázishoz.
So the transfer factors in the chicken egg are a smaller variety. Ezért van az, hogy a tyúktojásban található transzferfaktorok változatossága sokkal kisebb. But a lot higher concentration. De másik oldala az igazságnak, hogy viszont sokkal koncentráltabban találhatóak meg benne. So a chicken wants to make sure that that newborn chick is as best protected from the greatest risks as possible. Mert az anyaállat ezzel próbálja meg a csirke az utód életét megvédeni azzal, hogy a lehető legszélesebb védettséget adja meg az ő számára. So from the cow, you get a broad selection. Tehát a szarvasmarhánál egy széles választékot találunk. And the chicken, you get a deep concentration. A csirkénél meg egy mély koncentrált állapotot. So when you put the two together, then you're getting a variety and high concentration of your biggest threats. Ha most a kettőt összetesszük, akkor kapunk egy széles választékot, egy nagy mélységgel, koncentrációval összepárosítva. And so in our research, we found that the combination of these two is much better than either one by itself. És azt tapasztaltuk a kutatásunk során, hogy ez a kombó, ez a kombináció, ez sokkal hatékonyabb, mint külön-külön egyik vagy másik. And so with our previous discussion, you can see why that is, why it makes sense. És akkor ebből látszik, hogy mi ennek az egésznek az értelme. All right, next slide, please. We talked a lot about different aspects of transfer factors. Ugye beszéltünk nagyon sok dimenzióról transferfaktornak. And of all the things to take home, here are the points that you need to remember the best. És ezeket szeretném, hogyha a emlékezetükbe tudnák majd idézni. And these are really the 5 things that make transfer factors different from everything else out there. Ez az 5 dolog, ami talán minden mástól jobban megkülönbözteti a transferfaktorokat. The first thing is transfer factors are actually made by your body every single day. Ugye az első, hogy a transferfaktort a saját szervezetünk előállítja minden egyes nap. It's one of the ways that your immune cells communicate with each other. Ez az egyik módja annak, hogy az immunsejtek egymással kommunikáljanak. And so we are essentially borrowing education from the cows and the chickens. Mi gyakorlatilag a szarvasmarhától és a tyúktól is kölcsönzünk ilyen immuninformációt. And most cows and chickens don't live in a clean house, don't have a clean floor or a clean bed to lie on. Ugye a legtöbb szarvasmarha vagy tyúk nem egy tiszta, patyolattiszta épületben, patyolattiszta földön éli le az életét. And so their immune systems have to be stronger than ours because they face a lot more challenges than we do. És ezért van az, hogy ők sokkal nagyobb kihívásokkal és sokkal több kihívással néznek szembe az életük során. So we get a benefit from that by borrowing their immune education. És ebből mi tudunk profitálni azzal, hogy az ő immunrendszer információjukat kölcsönvesz. And because transfer factors are so key to immune function, they work from one animal to the next. És gyakorlatilag, mivel ezek kulcs szerepet töltenek be az immunrendszerben, így át tudjuk mi is egyik állattól vagy egy másiktól kölcsönvenni. So it really doesn't matter what animal you get them from, they'll work in any other animal. Gyakorlatilag teljesen mindegy, hogy milyen más állatból vesszük kölcsön ezt az információ bázist, ez gyakorlatilag mi számunkra ugyanolyan hasznos. And the next point is the fact that transfer factors carry information. A másik fontos tény, hogy a transferfaktorok hordozzák ezt az információs bázist. And they carry specific information. Nagyon speciális információt hordoznak. So as an immune cell might come in contact with a bacteria, it can make multiple transfer factors for that one bacteria.
és hogyha az immunsejtek kapcsolatba lépnek egy baktériummal, akkor ennek hatására nagyon sok transzferfaktor sejt tud akcióba lépni. So it'll look for unique things about that bacteria and make a transfer factor toward that unique characteristic. Ugye elkezdik vizsgálni ennek a baktériumnak az egyedi vonásait, és azt a megfelelő, erre specializálódott transzferfaktorok egyre nagyobb számban kezdenek létrejönni. So if we go back to our crime example, it could be things like hair color, eye color, tattoos. Ugye, hogy ha visszatérünk ehhez a krimi történeti analógiánkhoz, ugye a hajszín, a szemszín, az egyes megkülönböztethető mindenféle tetoválások teszik egyedivé az embereket is. So all these different pieces of specific information are being communicated back and forth between your immune cells. Ugye ezeket a megkülönböztető egyedi vonásokról szóló információ áramlik oda és vissza folyamatosan az immunsejtek között. And so by having that information, then it keeps your immune cells focused. Ez az információ áramlás segíti az immunsejteket abban, hogy fókuszáltak maradjanak, a célra tudjanak koncentrálni. So it makes sure that your immune cells are looking for those things that can cause you harm. És ettől van az, hogy az immunsejtjeink azokra a veszélyforrásokra, a tényleges veszélyforrásokra koncentráljanak, amely számunkra a kifejezett és tényleges veszélyt jelenti. Now, we didn't really talk a lot about it, but colostrum is the first food that all mammals get. Ugye nem beszéltünk róla, de gyakorlatilag ez a kolostrum, az előtej, az első táplálék, a természetes táplálékunk. And so if it's safe enough for a newborn baby, it should be fine for us that are just a few days older than that. És hogyha ez megfelelő egy újszülött számára, akkor talán nekünk is, akik egy pár nappal idősebbek vagyunk, mint egy újszülött, meg fog felállni. Now, when we make the transfer factors, it's just done with simple filtration. Ugye ez gyakorlatilag egy egyszerű szűréssel állítják elő. So we're not adding any chemicals or using any chemicals in the processing. Nem használnak semmilyen mesterséges kémiai anyagot az előállítás során, sem hatóanyagként, hozzáadott hatóanyagként, sem pedig az eljárás során, gyártás során. And so you're taking something that is very safe to begin with and just concentrating the factors within. Hát, hogy valami nagyon biztonságos dolog az, amit magunkhoz tudunk venni, és amely így az immunrendszerünket erősíteni tudja. And so the last point are kind of the three main functions of transfer factor. És az utolsó pont összefoglalja az immunrendszerünk három legfontosabb elemét. The first thing, and probably the biggest thing that transfer factors do, is they help your immune system recognize threats. Az első és talán a legfontosabb, hogy segítenek ezek a molekulák felismerni azokat a veszélyeket, amelyek számunkra az igazi veszélyforrást jelentik. Your immune system spends a lot of resources to make sure it gets the identification correct. Az immunrendszerünk nagy erőket mozgat meg annak érdekében, hogy felismerje ezeket a tényleges, igazi veszélyforrásokat. You don't want your immune system misidentifying and attacking your own cells. Nem szeretnénk, hogy az immunrendszer rosszul ismerje fel a veszélyforrást, és mondjuk saját maga ellen forduljon. And so your immune system is careful in that recognition phase to make sure it gets it correct. És az immunrendszer nagyon elővigyázatosan, gondoskodóan figyel arra, hogy a megfelelő veszélyforrás ellen forduljon. So depending on the infection and the strength of the infection, it can take from a few hours to a few days for your immune system to make the complete identification. Ugye az egyes különböző betegségek elterjedésének típusától függően
néhány órától néhány napig terjed az, amíg a rendszer, az emberi szervezet, az immunrendszer működésbe lép. And the whole time it's doing that recognition, that invader is duplicating and growing bigger and bigger. Ugye ez alatt a behatoló, a támadó ugye duplikálódik, számában növekszik, gyarapodik és egyre nagyobbá válik. So a quick identification means an easier fight and less likelihood that you'll get sicker. Ezért van jelentősége annak, hogy egy gyors felismerés, a veszélyforrás gyors felismerése, azonosítása, ez egy gyors reakciót, reagálást is lehetővé tesz. So a transfer factor aiding in the recognition, you can do it faster and begin the response sooner. Tehát a transferfaktor abban tud tehát segíteni, hogy ez a felismerés és erre a reagálás gyorsan, hatékonyan tudjon megtörténni. And so that's the second step, respond. A második lépés az a reagálás. And transfer factors then help focus that response on what is exactly the threat. És abban segítenek a transferfaktorok, hogy ezt a reagálásnak a módját, a testre szabott módját meg tudják adni, és a megfelelő választ tudják adni. And as I mentioned, the sooner you can begin the response, the easier it is to overcome. Ugye, ahogy említettük, hogy minél előbb megtörténik ez a reagálás, annál könnyebb legyőzni ezt a veszélyforrást. And the last thing transfer factors help your immune system do is to be able to remember. És hogy említettük, a harmadik, hogy mindez be is vésődjön, megjegyezze a szervezet ezt a veszélyforrást. After you have an infection, your immune system keeps a few cells that remember that infection. Hogyha történt egy fertőzés, akkor ez az immunrendszerben megjelenjen, hogy ez egy tényleges veszélyforrás, és ha újból felbukkan az a vírus, baktérium, akkor újból a szervezet mozgósítani tudja a védekező mechanizmusait. And those cells may live for a few months to many years. És ezek a sejtek, a védekező sejtek néhány hónaptól néhány évig terjedő élettartalommal rendelkeznek. This is the reason why you usually only get chickenpox once. Ezért is van az, hogy a különböző gyermekbetegségeket is életünkben általában csak egyszer kapjuk el. It's not that you're never exposed again, but that your immune cells remember it and prevent it from causing another infection. És ezért van, mert a sejtjeink megjegyzik, hogy mi volt az a vírus, amely egyszer már a szervezetben gyulladásokat, betegséget okozott, és ezért, ha újból felbukkan, akkor általában le is próbálják győzni. So the stronger the infection or the more times you're exposed to it, the better your memory. Ugye, és minél nagyobb volt itt a kitettség, vagy a támadás, annál nagyobb lesz majd ennek az emléke is a szervezetben. And transfer factors kind of help remind your immune cells about prior infections. És a transferfaktorok az immunsejteket abban segítik, hogy erre a veszélyre minél jobban, hatékonyabban tudjanak visszaemlékezni. And so those cells stay around longer, helping to prolong your protection. És hogy ezek a bizonyos sejtek minél tovább élnek, annál tovább tart az ember számára a védelem is. And there you have it. So those are the key take-home points about transfer factors. Ezek a kulcspontok, amit érdemes megjegyezni a transferfaktorokkal kapcsolatban. And again, these are the things that make transfer factors different from everything else out there. És ezek teszik teljesen más, vagy ezek különböztetik meg bármi mástól a transferfaktorokat. And 4Life has been doing transfer factors for 25 years now. I think we've got a pretty good grip on how to do it well. És mivel már 25 éve előállítja a 4Life a transferfaktorokat, azt gondolom most már eléggé meggyőző talán mindenki számára, hogy jól tesszük és jó minőségben állítjuk elő a terméket. And hopefully you all have a little bit better understanding of just how unique and special these compounds are.
és talán akkor mindenki számára egy megfelelő és jól érthető képet tudtunk adni arról, hogy mik is ezek a transferfaktorok. And why there's nothing else out there that offers the same level of immune support that transfer factors do. És miért van az, hogy nincs ehhez mérhető, ehhez fogható semmilyen más termék sem a piacon, amely hasonlóképpen működne? Thank you. It was a pleasure to be here with you today. Nagyon szépen köszönöm, nagy öröm volt itt lenni ma este folyamán. Mi is nagyon szépen köszönünk, hálásak vagyunk az egész magyar fogyasztói közösség nevében ezért a mai prezentációért. We truly appreciate your presentation. On behalf of the whole Hungarian team, we say thank you for this great presentation. It was really great. It's my pleasure. Glad to be part of it. Nagyon örülök, örömmel vettem ebben részt. Köszönjük, és köszönjük szépen Rafael Fernándeznek és a barcelonai csapatnak, hogy támogatja a magyar közösséget, és napról napra egyre több és egyre több siker ér minket. And thank you for both Rafa and the Barcelona team for their continuous support. And that's why we can reach higher and higher. Definitely, we are unique, and there are nothing, as Brent said, nothing out there that could similar that we are producing with transfer factor. So, and thank you, Lajos, and for your team. And we have a lot of hope about the things that your team is able to achieve in the next incoming month. There are greatest news that are coming very soon. Nagyon, igen, és ezért van, hogy a magyar csapat is nagyon kiváló teljesítménye, ugye egy elismerést keltett. További nagyon jó hírek várhatóak hamarosan. Thank you so much. Muchas gracias. Köszönjük Thank szépen. you, Lajos. Thank you, everyone. Have a good Thank night. you. Bye-bye. Thank you so Thank much. you, Dr. Brent. Bye-bye. Bye-bye. Thank you.